Úgy gondolom, jó döntést hoztál, hogy végighallgatod ezt a kis tájékoztatót, bele is vágnék a közepébe. Amiről most beszélni fogok, ez egy befektetési, illetve pénzkereseti lehetőség, amit én 2 hónapja ismertem meg. A cég neve az mGoldex. Ez egy webáruház, amit egy német cég, a Golden Silver Physical Metal müncheni bejegyzésű cég hozta létre ezt az mGoldexet. A Golden Silverről annyit kell tudni, hogy 1000 g feletti nemesfém tömbök forgalmazásával foglalkozik, viszont úgy gondolta, hogy érdemes egy céget létrehozni arra, hogy a kisbefektetők is lehetőséget kapjanak, hogy aranytömböket vásároljanak. Erre még becsatlakoztatott egy Emirates Gold nevű, szintén aranytömbök gyártásával, forgalmazásával foglalkozó céget. Ők 92 óta vannak a piacon, Közel-Keleten a legnagyobbak, és az ő nemesfém tömbjeiket lehet megvásárolni az mGoldexen keresztül. Tehát lehetőség van 1 és 100 g közti befektetési aranytömböket vásárolni a webáruházon keresztül. Nem kell más tenni, mint hogy az mgoldex.com-ra fölmenni, valaki által, aki már a rendszerben benne van, csatlakoztatni saját magunkat, és vagy leadni egy rendelést az 1 és 100 g közti befektetési aranyra. A webshopon keresztül ott van egy napi árfolyam, amin meg lehet vásárolni ezeket az aranytömböket, át kell utalni az összeget, és onnantól kezdve kiszállítják számunkra ezt az aranytömböt, vagy a Golden Silvernél, svájci német széfekben tudjuk ezeket őriztetni. Egy marketing programot is létrehozott a cég, egy Goldex nevű programot, ami lehetőséget nyújt arra, hogy ne megvásároljuk ezeket az aranytömböket, hanem 540 euró befizetésével 7000 euró értékű aranytömbre, ami kb. 200 g aranyat jelent számunkra, meg tudjuk keresni ezt az aranytömböt, mégpedig úgy, hogy bármikor, akár egy hét alatt, egy hónap alatt, egy nap alatt csatlakoztatnunk kell 2 új vásárlót a rendszerbe. Jó, tehát 2 új vásárlót kell csatlakoztatni, és felkerülünk egy rendelési asztalra. Ez a marketing program gyakorlatilag, amivel pénzt tudunk mi keresni. Van egy olyan asztal, amin van 7 vásárló már. Jelezzük most ezt így, hogy A, B, C, D, E, F és G tagok már ebben a rendszerben részt vesznek, és mivel hogy ugye a feladat az, hogy 2 új vásárlót csatlakoztassunk, egy tábla, egy rendelési asztalhoz úgy néz ki, hogy 15 ember tud erre fölkerülni. Kvázi az a feladat, hogy mindenkinek 2 új tagot kell csatlakoztatnia, de bárki lehet ebből a 7-es blokkból, tehát akár a B is hozhat új vásárlót, de értelemszerűen bárki, aki ebben a táblában részt vesz. Tehát az a feladat, hogy meghozzunk 5, 6, 7, 8 új vásárlót a rendszerbe, és amint ez megtörtént, hogy betelt az a felső 8-as pozíció, akkor az A vásárló megkapja egyszer a 3500 euró értékű aranytömbjét, ami 100 g arany, bekerül az ő szponzora, mivel hogy a szponzor követi a rendszer, ugye őt is valaki csatlakoztatta ehhez a programhoz, tehát ahol az ő szponzora elhelyezkedik egy ugyanilyen rendelési asztalon, oda fog ő bepottyani a felső üres 8-as valamelyik helyére, tehát most, hogyha itt ezt szemléltetném, akkor ez úgy néz ki, hogy mondjuk itt helyezkedik el az ő szponzora, akkor ide fog bekerülni a második körét, itt fogja elkezdeni. Ez azért nagyon fontos, mert ugye 7000 euró értékű aranytömbre adtunk le rendelést, itt a felét kerestük már meg, kvázi bekerülünk egy újabb táblára, amint ezen is végigmentünk, és lekerültünk ennek is a legaljára, másodszorra is, akkor kerestük meg a 7000 euró értékű, tehát a 200 g aranyunkat, számunkra akkor itt történet befejeződött, vagy lehetőségünk van újabb 540 euró befektetéssel újabb kört indítani, újabb 2 kört indítani, viszont ott már nem kell hoznunk 2 újabb vásárlót. Még egy fontos dolog, bárki, mivel hogy mindjárt mutatom, hogy hogyan osztódnak a táblák, úgy osztódnak a táblák, hogy ugye a maradék 14 ember, aki a rendszerben van, az 2 újabb táblába fog bekerülni, tehát lesz egy tábla, aminek B lesz az alján, lesz egy másik tábla, aminek C lesz az alján, és akik fölötte helyezkednek el, D, E, és akkor 1, 2, 3, 4, és itt meg azt mondja, hogy F, G,
és 5, 6, 7, 8, és újabb 8-as pozíció megnyílik a felső részeken. És akkor az azt jelenti, hogy C és B tag is meg fogja kapni a 3500 euró értékű aranytömbét, kezdi a következő körét, tehát összefoglalva ennyiből áll az egész történet. A cég neve mgoldex, az mgoldex.com-on mindent meg tudtok nézni, Golden Silver, aki létrehozta ezt, az Emirates Gold, aki gyártja ezeket az aranytömböket, és így néz ki a történet. Akit ez komolyabban érdekel, az mindenképpen vegye fel a kapcsolatot azzal a személlyel, aki neki ezt az üzletet most megmutatta.